vezetve teljesen, mint a végig, és akkor többé, és akkor a hódjának minden most már másszor átkoznak. Amikor én csinálom 5 évvel ezelőtt, úgy volt a régi kazán, hogy nem is régi kazán, vízmelegítő volt csak, mert a fűtés házfűtés fűtés volt, ezért teljesen más kazán, a biztos, hogy melegvízet is, meg fűtés is, de a régi az csak bemelegítés kész. Ezt már nem emlékeztető. Megvezetni lehet, szerelni, bevezetni, de ez már jó. Sőt, maga a készülés is. Két hány évekkel. Szerintem 14 ezer forint. Aha, na jó. Jó, oké. Jó, én azt nem tudtam. Ja, jó, jó. Jó, felírtam. Akkor hogyan a temperatúrát tetszett? Én ezt nem tudtam még. Tehát az illegációs nem tudom. Tudom, de hát én akkor akarom felrakni, amikor le kell kenni. Mivel kell rakni? Ugyanazzal az anyaggal. Igen, a kémény készülék, vagy akár kandalló, most nem csak sima neve a kéményben, egyébként így is kellene, csak akkor fölparolok, csak akkor beszél, amikor visszajönne, és ezért úgy van a kémény kilovezetve, és akkor ilyen anyaggal, ilyen vasanyaggal, ilyen, hát tetszik látni az, ez is ilyen úgy is az anyag neve, és az muszáj teljesen ki, és kivezetni tetőre. És csak úgy ez a billent kéménynek nevezni. Hát ha megcsinálja a kandallót, annak is ilyen, csak nem ilyen méretű, annak esetleg szélesebb, és azt ki kell vezetni. Egyébként öntöltsége meg egy méter ilyen 8-9 ezer szerintem, és munkodíj, hát, tehát nem olcsó, méterenként munkodíjra együtt ilyen 12 ezeret kell számolni. És elég magas a tető, hát egy ilyen maga kivezetése egy számolni. Annyira körül. Ez hát a kandallót többször csinálni, akkor az is teljesen a kivezetés, kivezetés plusz egy ilyen 40-50 ezer engedélyeztetés. Ezek jönnek ki, főkütű, szőkütű, mint ellenőrizik. Hát mégis hasznos is, mert ellenőrizik, hogy jól megcsinálta meg, aki megcsinálta, mert között tudják. És majd nincs meg, munkálnak előre, úgy ellenőrizik, hogy tudják. Hát legalább én fizetem a ellenőrzést. Amikor átadják, akkor mindenképpen ellenőrzik. Hivatalos is, csak ha új kémit fog csinálni, ez csak azért van, mert ez már nem kell, mert csak ellenőriztetik el. Ez úgy van a landolókra, akkor is ugyanúgy. De volt ügyekben van, de a szívességre, hát csak a másik rész marad. A kemény az itt van. Elég volt, amikor mondottak itt egy lyukat, én látom, nagy kínban benne.